Szevasztok! Egy újabb videó! Na, szóval az van, hogy hoztam 3 csomót a Gábornak, úgyhogy ez majd unboxing videó lesz. Minden benne lévő darab összefügg valamivel. És mivel én tudom, mi van benne, a Gábor nem, ezért ő fogja kibontani. Ez mind a 3? Így van. És azt hogy láttam? Azt nem. Ja, hát én még nem tudok meg semmit. Ó, még egy doboz. Még ez tele van levegővel is. Húha! A PlayStation nem érkezett meg, úgyhogy a kis kézi konzolon fogunk játszani. Ott a PS2-es. Azt nem megy rajta. Ember! Van összemaradva. Nehéz? Hát van valami, ami elég húzni. Kézük húzónak is jól lenne. Az előbb a doboznál akart segíteni, most már csak ott nézni, hogy szenvedek. Lelőketem ezt? Aha. Ez lelőketem? El van a gyerek, ha játszik. Az nem fog elbírni. Az meghajlott. Esküszöm, meghajlott. Oké. Au! Haha! Ezek a meglepetések. És ez meg ide jön, biztos. Remélhetőleg ez az utolsó, amit venni kellett, és a következőt, kedves playset, azt úgy külditek nekünk itt. Szívesen kipróbálnánk, és be is mutatnánk. Ezúttal szeretnék titeket megkérni, akik néztek, hogy támogassatok minket egy feliratkozással, egy lájkkal, és még írjatok is valami kommentet, hogy mit szeretnétek látni. Hát, ha bemutatjuk. A magunk fura formáján. Mit csinálj? Én közben vigyorgok. Ez emlékezett. Te vigyorgok. Gyerekek, ezt úgy vettem. Ha valaki ismerős nézi a videót, az már röhög szerintem, mert tudja, hogy ha veszek valamit, és azt mondom, hogy ez biztos, hogy marad. Ez nem fog megmaradni. Ez tudja, hogy nem marad. Én nagyon sok dolgot átéltem már ilyen téren, szóval. De hát mindig mindenből van jó, újabb, és szebb. Tudod. Van egy másik állványom. Igazából egy állványom van, amit vettem. Az egy olcsóbb állvány, egy 20 pár ezer forintos. Viszont úgy képzeljétek, hogy megkaptam, és abból legalább 3 csavar, amit be kell csavarni és állít. Az nem volt jó menete. Szóval az kb. Kupa volt az egész. Hát ez teljesen más, ez legalább minőségi. Mint a csavaroknak megvan rendesen a helye, és jó összeszerelni. Az annyi csavarok már fel van hegesztve előre. Ez az, hogy a másikon is fel vannak hegesztve az anyacsavarok, és az anyacsavarban nem tudod belecsavarni csavart, mert a menet nem megy bele. És emiatt igazából kuka az egész. És... Szóval ez volt az első csomag, még van 2. Ja, basz! Haha! Ez is nehéz. Tűnde szemed mit lát? Segítek? Ez egy pohártartó. Nem? Váltó. Így van. Na, jön. Mert hogy jobb közösek vagyunk. Igen? Ne. Még kesztyűt is adtak hozzá.
nem takar, hogy hát szoktalnak. Hogy ez... Aha, értem. Én 289 euróért vettem, az a 400-as árfolyamban 115.600 forint ez a Racer ülés. És ő fog kapni még, ami már megvan, egy G923-os, Logitech G923-os kormányt pedállal. Annak az ára nagyjából 90-100 ezer forint körül. Nagyon szuper, mert mindent lehet állítani. Lehet jól állítani a kormányt, dőlésszög előre-hátra, a váltót is lehet le-föl, kinek hogy kényelmesebb. Nagyon szuper kis tudsz ez. Ja, igen, és ezt elfelejtettem mondani, hogy maga az ülés 289 euró volt, de hozzá ez a váltó, ez még 50 euró, szóval még 20 000 forint. Igen. Gábornak láttátok a szemét, az már forog. Ő nagyon sajnálja a pénzt mindenre. Én meg úgy vagyok vele, hogy egyszerűen mindenki kell próbálni, mint tetszik. Egy plusz szerszámok nem sajnálom. Így van, kinek mi a prioritás? Gábor szerszámokat szereti, hírt is, a többi, sok pénzért, én meg szeretem a műszaki cuccokat. Ez tudja a váltó. Ezt láthatjátok majd az egyik videónkban, használt fogjuk venni. Hamarosan. Oké, jön a következő csomag. Újabb csomag! Akkor immáron a harmadik még van. Hiszen ez egy unboxing videó. Gábor kapott egy kesztyűt az előző csomagból, és használni is fogja. Na hajrá! Tiszteljük is, természik az ujjaim. Na üssük! Lássuk! Ok. Közben elmondom, hogy egyébként talán ez lesz a legérdekesebb. Vagyis... mindegy, majd meglátjuk. Doppelgő. A felét már látom. Wow! Music! Bluetooth! Aha! Soundbar! Komoly cucli. Az előző videóból, vagy nem is tudom, az előző felvételből azt így láttátok, hogy a használati útmutatót azt úgy nem nagyon használjuk, csak úgy rájövünk a dolgokra. Mert ez nem volt rá szüksége, ez már kelleni fog. Nem, amúgy ehhez se kell. Szóval, hogy látjátok a képen, ez egy Ultimea Apollo S70. Igazából ez az otthoni PC-mhez fog menni. És egy másikat néztem ki, ami ilyen álló volt ugyanígy, viszont ahhoz nem volt világítás, mert ennek lesz világítás is elvileg. Ahogy kibontjuk, majd látni fogjuk, ha minden jól megy, a Gábor majd mutatja. És az a lényeg, hogy ezt össze tudod rakni hosszú állóba is majd, tehát hosszan fektetve, és ha szétszeded és elmerülkod, akkor pedig ugye két ilyen álló hangfalat kapsz világítással, és a világítás ugye a falat meg fogja világítani, és ez elvileg nagyon jó fog mutatni. 180 watt teljesítményű, szóval elvileg elég jó hangos is lesz. Nincs hozzá külön mély, szóval egy kicsit félek, hogy a mély az hiányozni fog. De ha viszont a JBL lünkből indulok ki, a JBL Charger 2-ből elég jó mélyet tudott adni az külön mély nélkül is. Szóval az otthoni PC-hez szerintem elég lesz. Kicsivel, volt csak egy van. Az lesz valószínűleg a fej egység, ugye? Igen. Jó. Középpel kezdtünk. Rájövünk nagyon gyorsan. Rá is jöttünk. Wow. Szóval így látjátok a hátulján a lámpát, ott fog világítani. Ennek az Ultimeának az érdekessége, hogy én vettem nyáron egy projektort, ami szintén Ultimea, és nagyon meg voltam vele elégedve. És az Instagramon elénk dobott egy Ultimea ilyen hangcuccot az internet, és onnan jött az ötlet, hogy akkor kipróbálom. Hiszen ha van egy Ultimea projektorom, akkor én ahhoz egy Ultimea hangcucc is. Optikai kábelünk is van. USB-t is tudunk beledugni. Mindig olyan izgalmas kimondani egy távirányítót, mert mindig várom, hogy legyen benne az a kihúzós kis műanyag, de itt nincs. És elemet csaptak. Ne bassz! Látjátok, így fog világítani, és elvileg gondolom az applikációval, mert van telefonos applikáció hozzá, a telefonos applikációval be tudjátok majd állítani, vagy gondolom, ha rádugod a tévére, akkor majd úgy fogja mutatni. Rácsatlakozott telefonnal, hallod?
Na, lássuk a Gábor Én legyek az első, aki rácsatlakozik. Szóval Na hát akkor lássuk a bekapcsolást. És elvileg csatlakoztunk is a telefonnal. Most az a helyzet, hogy ne tiltsa ki a YouTube a videót, vagy ne tiltsa le, ne vegye el a pénzünket, egyszerre keresünk. Olyan zenét kellett keresni, amit még ugye a YouTube-ról szedtünk le, úgyhogy elnézést kérjük a zenét, de most csak ezzel tudjuk megmutatni. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fiction. I look around, I feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping what? Ezért az árért ezt vártuk. Szóval nyilván kompromisszumot kellett kötni. Én megmondom nektek, ez a cucc 110 euró volt, ami 44 000 forint. És hogy rá fogjuk kötni a kivetítőre, akkor biztos vagyok benne, hogy egyébként nagyon-nagyon jól fog kinézni, és nagyon-nagyon jól fog szólni. De még ezt otthon a stúdióban is, az otthoni stúdióban is, a stúdiós sarokban is kipróbálom. Jó. Na, ez volt a harmadik csomag. Ez a videó, ez mára ennyi. Gábor, hozzáfűzni való? Hozzak még sok mindent, miért gondolhassák? Ja, az tetszik. Élvezted? Ja. Én is. Na, legközelebb találkozunk. Pénzembe se kerül, bontogathatok is király. Ennyi. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!